a félelmetes, a Yetit. Hölgyeim és uraim, a Yeti. Boborján, már megint te? Hát hogy nézel ki? Mit keresel itt? A nyakörvemet. Magának van nyakörve? Nincsen, azt keresem. És minek magának nyakörv? Azzal húznak, Hol húzzák? ahova megyek. Nem is baj, hogy elhúzzák. Mert mindjárt bejön valaki, aki nagy, félelmetes. És mitől fél? Nem ő fél, hanem tőle félnek. Jobban teszi, hogyha távozik. Miért szalad? Boborján, értse meg, hogy maga fog megijedni. Mert aki bejelentettem, az a Yeti. Hát én vagyok belőtti, Mióta Boborján? a fél 4 óta. Ki mondta ezt magának? A Beső Pista bácsi. Gondoltattam volna. Nézze, engem nem tud átvenni, hiszen a Yeti az nagy. Hát én is az vagyok, csak le vagyok hajolva. Ki akar ezzel a hülyeséggel megetetni? Hol él maga? A hegyen. Na jó, és mit teszik? Hát, ja, köszönöm, nem vagyok éhes. Boborján, nem most mit teszik, hanem azt állította, hogy a helyen fönt lakik. Ott mit teszik? Ja, zúzmarát, masszatokat, madárüléket, kacagóstekercset. A kóstekercset, ahhoz meg hogy jut hozzá? A nagymamám küldi postán csomagba. Nagymamája, Ilyen alacsonyabb asszony. nagymamája, meg ezt adjuk. Azt elérje nekem Boborján, hogy mit csinálott egész nap. A nagymamám beföltett föl, a gyalog alszik. Boborján, nem érdekel senkit, hogy a nagymamája mit csinál. Maga mit csinál. Ja, a reggel fél 7-kor kelek, fél 2-ig bujkálok, ma ebédszünet, a kostekercset teszek, utána pedig lábnyomozok a hóba, aztán ijesztegetek. Ijeszteget. Igen. Boborján, maga egyáltalán nem ijesztő. Hát ha úgy jövök be, akkor az vagyok. Így el, én ezt sokkal Hát jobban... mutassam, várjál! De azt kell, hogy ne tudja senki, hogy jövök. Tessék rajta Boborján. Várjál. Ah! Az volt az a szakasz. Tényleg? Van egy gyorsabb fokozat is, de ez jó. Mutasd azt is. Azt is? Ah! Csak gyorsabb. Hát olyan gyorsabb. Aha, értem. Nézze Boborján, engem egyáltalán nem tud meggyőzni arról, hogy maga a Yeti. Ezért kérem, hogy távozzon. Köszönöm szépen, hogy itt volt, viszont látásra. Na, elnézést ezért a félreértésért, de most jön az igazi Yeti. Na jó, az imént azt állította, hogy a postás szállítja magának a kakaóstekercset. Akkor elvileg tudnia kéne, hogy maga Yeti, és akkor miért nem szól senkinek? Hát az azért, mert a Basanyő Pista bácsi mindig ír levelet a postás bácsinak, és megírja neki, hogy ne szóljon senkinek egy szót se, és a postás bácsi kussol. És miért meg nem kussolna? Ha de kussol. Akkor jó. Én akkor sem hiszem el, hogy maga a Yeti. Pedig de! Nézd a Boborján, engem sajnos nem sikerült meggyőznie arról, hogy maga lenne a Yeti. Most jut eszembe, adok egy levelet a pillanat. Tessék megolvasni. Várjanak. Várjanak kis türelmet. Meg mindig türelmet. Meg mindig türelem van. Aha, értem. Kedves nézőink, van szerencsém bemutatni a Yetit, az egyetlen, a félelmeteset, a legyőzhetetlent,
Aki magas, csak nem a hajolva, elvileg. Alaptalan Gani. Köszönöm szépen figyelmüket. Viszontlátás! Igen.